eddig? 5, éj, 2, 6, 7, 8 éves akkor, 9, 10, visszavitt, hanem vissza, majd a már megissza! Hoppá! Fesztiváltán G-mollár István verse. Hová néz egy csigabiga? Fesztiváltán! Miért néztek csigabiga fesztiváltára? Házam nehéz jápó, A mennek eladó, szívesen már eleget, veszek érte szeretet. Hoje o Chico queria essa da minha né? E logo, chegou dentro. Mindenki megfogja a diót. Úgy kell, dió.